szeretettel köszöntöm Önöket itt a Csői Művelődési Központban Huszéli Ágostonról elnevezett kiállítótermünkben. Külön nagy tisztelettel köszöntöm a kiállító művész Máté Sándort, és engedjék meg, hogy egy pár szóban arról bevezetőként hadd szóljak, hogy ez a mi Pesterzsébetünk, 20. kerületünk idén ünnepli 90. évfordulóját annak, hogy Erzsébetfalva nagyközségből Pesterzsébet városává vált 1924 óta város. Huszéli Ágoston, akiről elneveztük ezt a termet, itt tanított a fiúpolgári iskolában, rajzolt művészettörténetet, és ő volt az első festő, egyébként is festő volt Huszéli Ágoston, aki kiállítást rendezett itt Pesterzsébeten. Ezért kapta ez a kis terem róla a nevét, és amit mi szeretnénk itt, nem akarunk versenyezni a nagy kiállítóteremmel, a Gál Galériával. Mi itt kicsiben gondolkodunk, és mindig Erzsébetben. Ezért is öröm, hogy olyan festő tiszteletünk itt, aki több évet, vagy otthon. Csak 18 éven itt van, városunkban élt. Köszönjük, hogy megtisztelték egy képeivel, és akkor felkérem Sárkány Sándor festőművész a kiállítás megnyitására. Szeretettel köszöntöm jelenlevőket, akik megtisztelték Máté Sándor barátunkat, és művészetét azzal, hogy jelenlétükkel emeljék el esemény színvonalát. Amikor megkaptam ezt a szeretetteljes és megtisztelő felkérést erre a kiállítás megnyitóra, hogy mondjak néhány szót, akkor azt gondoltam, hogy rettentő könnyű dolgom lesz. Ez mi sem egyszerű. Ilyen képekről beszélni nagyon könnyű, ez nekem nem is esik nehezemre, több okból sem. Az egyik az, ami látványos és látható, magáért beszélnek a képek, nem kell csak el kell mondani nagyjából, hogy szépek a fények, a színek és egyebek. Másrészt pedig én is elég sokat foglalkoztam ezzel a műfajjal, hát úgy jó 10 évvel ezelőtt körülbelül. Aztán kanyarodok mindenfele, mert én nem tudok annyira hűséges fajta lenni, mint amilyen te vagy, irigyelnek érte egyébként. Bár ki tudja még, hogy mit hoz a jövő, és merre fele fogsz kanyarodni, lehet, hogy egyszer sejmet festesz mindig. Vagy mit tudom, hogy fát faradsz, nem lehet tudni. A művészeti ág az olyan, hogyha jön az ember megpróbál, már legalábbis aki ilyen csapodárfajta, mint én vagyok, mert aki nagyon hűséges, az marad, az festőművész lesz, az úgy is marad. Én nem tudok. Aztán azt gondoltam, hogy miután nem csak festettem, hanem ilyen képeket, erről nagyon könnyű beszélni, mert én érintve vagyok a témában. Pasztelben is utaztam elég sokáig, és ismerem a technikáját is. Erről nagyon egyszerű beszélni, és gondoltam, hogy jó sokat fogok róla. Aztán azt is gondoltam, miután írkálok, hát írok valamit, ezt mi meg is beszéltük, és én elhozom és felolvasom ezt. És aztán megláttam ezeket a képeket, és összedőlt a programom. Szóval az történt, hogy elhozom bizonyítékképpen, hogy itt van az, amit szerettem volna felolvasni, és ezt most nem fogom. Ez nekem nem kell. Nem kell. Nem, ott van nekem. Hát az a helyzet, hogy nem tudom felolvasni, mert közben meg az történt, hogy én Máté Sándor képet interneten sokat láttam már. És az internet világa rettentő jó. Ez nagyon jó. Annyiból nagyon jó, hogy az ember részint ismeretségeket tud kötni másokkal, részint meg tud merítkezni a művészeti ágaknak olyan sokrétűségekbe, amire egyébként nem lenne lehetősége. Bekapcsol az internetet, megnéz egy képet, tetszik, nem, ellapozza, mellé ír, odaír, megnézi, mit írtak máshol. Nagyon érdekes. Már az is tanulságos. És egyszer volt szerencsém, most a század kiállításán, ugye? Igen. Látni képedet, és nem is nagyon hiszem, hogy én Máté Sándor képet eredetiben élőben láthattam korábban. Ez az első alkalom nekem, hogy ennyi képet tőled itt eredetiben élőben testközelből látok. Na és ezzel dőlt össze az én kis programom, amit felépítettem.
Mert hogy nekem erre nem lesz időm. Tehát, ha én egy kicsit szeretném azt átadni, hogy mit érzek a képek láttán, illetve vajon miért csinálod te, akkor erre nem marad itt idő. Egyébként sem annyira érdekes. Felvetődik a kérdés, és ez nagyon érdekes dolog, hogy ma a 21. században mi motiválja a képzőművészt arra, hogy olyat alkosson, amit egyébként le lehetne fényképezni. Kényelmesen. Most már egy telefonnal. Simán. Le lehetne. Ezekből a képekből nagyon sokat tudom, hogy lekattintom, megcsináltatom, kinyomtatom, gyönyörű technika van, meg lehet csinálni. Miért? Mi motiválja az embert? Ez egy borzasztó izgalmas kérdés, mert nagyon okos emberek, meg művészettörténészek és hozzáértők vitatkoznak arról, hogy van-e létjogosultsága. Hát senki nem tagadja, hogyha szépen meg van csinálva valami, annak van, meg lehet létjogosultsága. De miért nem a modernebb, a 21. századi, az absztraktizmus, azok a képek, amik másképpen gondolkodtatók el, vagy tovább lehet őket gondolni, hogy úgy mondjam. De ugye megnézek egy ilyen patakos képet, igen, szép, a látvány szép, ott vannak a fények, ott vannak az árnyékok, csili-vili, hiteles. És ez nagyon nagy dolog, hogy hiteles a kép. De nem gondolom tovább. Tehát ez egy patak. És a kérdés az a művészetben, hogy mindig mindent tovább kell gondolni, vagy milyen célzattal jött létre. Miért jött létre? És akkor erről nekem azért könnyű beszélni, hogy én is csináltam, megcsinálom meg máshogyan, és hogy miért csinálja az ember. Mi az, ami motiválja a képzőművészt arra, hogy ilyeneket, hogy olyat alkosson, amit egyébként le lehetne fényképezni. Mi az a belső erő, mi hajtja az embert arra, hogy ezt megalkossa. Én azt gondolom, hogy kicsit elkanyarodok, és aztán visszajövök ide, hogy a mai embernek nagyon nagy problémája az, hogy nem tanulta meg annak az érzésnek azt az érzést megbecsülni, hogy milyen az, hogyha visszamosolygok valakire. Valaki mosolyog rám, és én visszamosolygok. A művész ember, aki alkot, az magabiztos általában. Az tudja, hogy mit akar csinálni, annak van egy célja, van egy iránya, van benne valami olyan, ami másokból lehet, hogy egy kicsit kevesebb van, de csak azért, mert nincsenek vele tisztában, hogy lehetne nekik. Az a fajta belső megelégedettség, amivel megalkottam valamit, és az a sikerélmény, hogy kaptam egy lehetőséget, és ezzel tudok élni. Élhetek vele, van egy belső érzésem, fényeket, árnyékokat, alakokat, hangulatokat, érzéseket festek le. Ezeket le tudom festeni. És lehet az öregségről, szólhat az öregségről, szólhat majdnem az elmúlás határáról, szólhat egy boldog békeérzésről, egy gyászoló arcról, egy cigánylányról, egy gyönyörű szép patakról, az virágokról, a gyümölcsökről. Rengeteg minden van ott, ezek a csendéletek is. Hát szólhat sok mindenről, és miért csinálja ezt az ember? Az ember érez egy belső késztetést, hogy meg kell jeleníteni a szépet. Azt meg kell mutatni. És először is az ember belülről van egy olyan szépség, amit ki akar teríteni. Tehát nem elégszik meg azzal, hogy őnek van egy belső látvány, szép, hanem ezt a szépet, ezt ki kell teríteni azért, hogy más is láthassa. Láthassa. De az csak egy dolog, hogy láthassa, hanem hogy valamit továbbadunk. Valamit védünk, valamit a kedvünkre ölelünk, és valamit mutatunk a gyerekeinknek, az unokáinknak azt, hogy a természet, benne a természet alkotta az embert, kezdve a tájakig, a gyümölcsökig, a szituációkig, az érzések. Ezeket érdemes megtartani, magunkban, dédelgetni, és ezeket az értékeket átadni a fiataloknak, a gyerekeinknek, az unokáinknak, a generációknak, azért, hogy ők is továbbadhassák, hogy érezhessék, hogy érezzék, hogy miért kell a tiszta levegő,
hogy miért kell vigyázni a környezetünkre, hogy miért ne szennyezzük be, miért ne tegyük tönkre, mit adunk tovább. Tehát az ember nem gyalogolhatja le azt, amiben él, és téphet le minden gombát, amit talál azért, mert kell nekem, hanem a rendes gombász az azért hagy másnak is. Az azért szed valamennyit, és azt mondja, jöttem én is úgy, hogy volt egy pár darab, jó volt, hagyj jöjjön másnak is. Miért kell a vadisznóknak is? Na most ezt át kell adni. Tehát egyfajta küldetés tudat is van abban, aki realisztikus képeket fest, mégpedig az, hogy ezt a szépséget átadom másoknak, hogy hangolódjanak rá, erre a szépségre. Tanuljanak meg visszamosolyogni rá. Itt megmosolyogtatom ezeket a színeket és árnyékokat, és tanuljon meg az ember. Érezze. Mert úgy fogja megtanulni, hogy megáll előtte valamilyen, hát ha ráér. Tehát ha ráér annyira, hogy megállok előtte, és hagyom, hogy megérintsen. Mert ha csak úgy elszaladok, meg közben másfele jár az eszem, mert 1000 más gondom van dolgom, akkor nem fog tudni. De ha van időm megállni egy kép előtt, és hagyom, hogy az az érzés, ami rezeg, ami ezen az arcon van, az engem megszólítson, az nekem üzenjen valamit, az mondjon valamit. És hogyha én ezt erre ráérek, és erre szánok időt, ez engem megérint, akkor ezt a szépséget meg akarom mutatni másnak. Először is belülről már szép vagyok. Aki ezt észreveszi, aki ezekben a képekben észreveszi a szépséget, észreveszi azokat az értékeket, a fényeknek és árnyaknak, észreveszi az értékeit, észreveszi, hogy mit akarnak üzenni, és ez belülről meg tudja érlelni magában, annak már szép lelke van. Az már nem fog háborúzni, az nem megy neki a másiknak, annak nem lételeme a másik gyilkolása, az már azt mondtam, hogy jóra született, vagy közben jó lett. Tehát ezek a képek, ha úgy tetszik, akkor lehet, hogy ez utopisztikusan hangzik, de tanítanak a jóra. Tehát valahol azzal, hogy a szépet mutatják, azzal azt is mutatják, hogy az élet az úgy szép, hogyha megvan benne a harmónia. Ezt a harmóniát őrizzük, visszük tovább. Na most aki ne, és akkor aki nem tud visszamosolyogni. Hát aki nem mosolyog,